srácok, lányok, én Janesz vagyok. Köszöntelek benneteket ma is hatalmas nagy szeretettel itt a csatornámon. Ez a videó a Pizzadoboz minisorozatomnak a harmadik epizódja. Az első két részben láthattátok, ahogy tengerpartos festményeket készítettem pizzadobozok felső lapjára. A mai videóban az egyik személyes kedvencem lesz a téma, a világűr. Ebben a videóban azt láthatjátok majd, hogy egy kékes színvilágú, világűrös témát festek a pizzadoboz tetejére, bolygókkal, középen egy ragyogó csillaggal, és a csillag felé vonzódó aszteroidarajokkal. Ha még nem láttad a sorozatom első két epizódját, akkor azonnal görgess le ide a videó alatti leíráshoz, és ott megtalálod a linkjüket. Kérlek szépen titeket, ha tetszik majd a videóm, akkor nyomassatok oda egy óriási lájkot, és nagyon-nagyon örülök annak, amikor feliratkoztok a csatornámra. Ha érdekelnek a további munkáim, megtaláltok a Facebookon is és az Instagramon is. Ha pedig bárki bármikor szeretne tőlem egy festményt, csak annyi a dolga, hogy küldjön nekem egy üzenetet, én pedig mindenről nagyon szívesen tájékoztatom. Az összes elérhetőségemet és a linkjeimet az előző videók linkjeivel együtt megtaláljátok itt lenn a videó alatti leírásban. Most pedig munkához is látok, tartsatok velem, hajrá!